Remi az orvosra nézett és megkérdezte. Miért voltak ezek az emberek a szobámban? A szívmonitorod egy pillanatra leállt, és figyelmeztette a kódcsapatot. Ne aggódj, téves riasztás volt, biztosította őt, miközben a tüdejét hallgatta. Az ihálásnak nyoma sem volt. A tüdőd tökéletesen tiszta hangzású, mondta meglepett arckifejezéssel. Hogy érzed magad? Jobban, mint valaha, válaszolta Remi erőteljes csengő hangon. Hazamehetek? Ne olyan gyorsan, kisasszony, nevetett fel az orvos. Előbb győződjünk meg róla, hogy a fülem nem tévesztett meg. A szójúmedro általában nem működik ilyen gyorsan, de talán a gyógyszerek, az inhalátor és a porlasztó kombinációja tette a dolgát. Minden esetre rendelek még egy mellkas röntgent, és megnézem a vérgázaidat, és ha minden rendben lesz, elkészítem az elbocsátó papírokat. Emily rámerett a mosolygó lányra, és megkérdezte még mindig remegve. Biztos vagy benne, hogy jól vagy? Az a hülye monitor a frász hozta rám. Jól vagyok igazán, csak fáradt vagyok. Becsukta a szemét, és élvezte az érzést, hogy mély lélegzetet vehet. Emily megkönnyebbülten sóhajtott fel, és letelepedett egy bakelit székre a kórházi ágy mellé. Gondolatai aggodalmasan száguldoztak, azon gondolkodott, hogy felhívja-e a húgát, vagy sem. Az órájára pillantva úgy döntött, hogy nem teszi. Gyorsan átszámolva az időeltérést, rájött, hogy Remi szülei valahol a dél-amerikai dzsungel felett repültek, útban egy eldugott településre, ahol kevés volt az orvosi felszerelés és az orvosok. Emily nyugtalanul felállt és elindult, hogy némi harapnivalót keressen, hogy megnyugtassa felborzolt idegeit. Észrevéve, hogy Remi békésen pihen, és tudta, hogy az ápolónők figyelik, csendben kiussont a szobából, hogy találjon egy automatát. Remi ébren feküdt csukott szemekkel. Meglepően jól érezte magát, és ki akarta élvezni minden pillanatát annak, hogy szabadon, félelem és folytogató érzés nélkül lélegezhet. Halk beszélgetést hallott a szomszéd ágyból, a behúzott függöny mögött. Nem érzek semmi változást, kivéve enyhe szédülést, melegséget, amikor beadta nekem az injekciót, és most már könnyebben tudok lélegezni. És nem érzem azt a bizsergést, amire előre figyelmeztetett. Valami baj van? Kérdezte a fiatal fiú, és ismét németül beszélt. Érezted, hogy valami megfordul a mellkasodban? Kérdezte az orvos sürgetően. Nem, válaszolta a fiú egyre növekvő aggodalommal a hangjában. Valami baj van? Én nem vagyok biztos, válaszolta az orvos tétován. Nos, lehet, hogy a tested másképp reagált a CF miatt. Majd meglátjuk. Tudasd velem, hogyan érzed magad ma estére. A változásoknak, amelyekről beszéltem, most arra kellett volna a némi hatást kifejteniük, de az egészségi állapotod miatt valószínűleg késik a hatás. Breathless in